Híradó a Cséki TV, jó estét kívánok! Leesett az első hó a Hargitán. A hajnali porzó havazás következtében pár centis hó fedte be az utakat, a fákat, valamint a háztetőket Hargitafürdőn. A téli sportok kedvelőinek nem kell sokat várni, nem sokára lesz elég hó a sízéshez, szánkózáshoz. Fehérbe öltözött a hargitai táj a reggeli havazásnak köszönhetően. Idén nem érkezett korán a tél vidékünkre, hiszen a tavaly is ebben az időszakban, október közepe táján köszöntött be a hideg évszak. Köztudott, hogy a Hargita hegységben havazik le először, majd azt követően borítja be a hó a Cséki medencét is. A téli sportok kedvelői bizonyára örömmel fogadják a hó érkezését. A Hargita akkor szép, mikor havazik. A Hargitán, ha lehavazik, akkor biztos, hogy egész télen mindenki jól érzi magát, egész április közepéig megvan az a lehetőség, hogy kellemesen töltsék az emberek a sízéssel, bármilyen más szórakozással az időt. A helyiek úgy tartják, ha egyszer lehavazik a Hargitán, akkor az a hó el nem olvad egész áprilisig, a tavasz beköszöntéig. Örvendünk, hogy elérkezett Hargitára a tél, tehát ami ugye az, amit itt mindenki mond, hogy a Hargitán, mikor megérkezik az első hideg, akkor a hó is megérkezik egyúttal. Hál' Istennek most ez be is következett. Reméljük, hogy nagyon nagy mértékben tudjuk fogadni, és nagy tisztelettel tudjuk fogadni, és nagy vendéglátás szeretettel, ami megvan. A hó hiánya még egy kicsit akadályoz bennünket, a vendégeket, akik a téli sport kedvelői, illetve tehát felidézném a sít, a szánkót, a sífutás, biatlon, és még van egy kellemes kis pályánk, amit úgy hívnak, hogy hópánkó, ami nem egy utolsó sorban a gyerekek egyik kedvenc része, kedvelő helye. Az autóvezetők jó, ha felkészülnek a tartós havazásra, a téli útviszonyokra. Napközben már a Gyilkostó környékén a 12 C-jelzésű országúton és a Gyergyószent Miklóst, valamint Parajdot összekötő 13 B-jelű országúton is 3-4 centis hó esett, közölte a Hargita megyei útügyi igazgatóság vezetője, aki hozzátette, hogy ezeken az útszakaszokon nem lehet téli gumi és lánc nélkül közlekedni.